Szevasz, Pet! Szombat este sikerült beleolvasnom az új blogodba. Ó, és hogy tetszik? Nyitott ajtó, mi? Figyelemfelkeltő cím. Kösz. És mit gondolsz a többiről? Tudod, lelkes rajongója vagyok az írásaidnak. Jó, sejtem, hogy most jön a de. Tudod, hogy én szorosan együttműködöm a jogi osztállyal az új projektem kapcsán? Igen? Lehetséges, hogy már én is kezdek jogászként gondolkodni. Remélem nem küld számlát ezért a beszélgetésért. Szerintem lehet egy kis gond az írásaid kapcsán. Hogy érted ezt? Írtál az új építkezésről, amely kibővíti a gyártási létesítményeinket. Igen, de ez mindig az, be tudom bizonyítani. Csak nézz ki az ablakon. Csak pénteken kezdték el kiásni az alapot. Nem tudom, közé szabad-e tenni ilyen információkat. Úgy értem, hogy ez bizalmas információ lehet. Igen? Tudomásom szerint a társaság nem közölte a nyilvánossággal azokat a részleteket, amelyeket te leírtál. Még én sem tudtam, hogy megkétszerezzük a gyártóüzemünk méretét. Nos, erre nem nehéz rájönni, ha innen fentről kinézel. Utána pedig azt írtad, hogy hatalmas lendületet adunk a termelésnek és nagyobb piacrészt ragadunk magunkhoz. Ez valóban a nyilvánosság elé való? Nézd, én csak szurkolok a vállalatnak. De tényleg azt akarjuk, hogy a versenytársaink is olvassanak róla?